A mostani ablakokat ki kellene cserélni hőszigetelő ablakokra, és akkor kevesebbet kellene fűteni. Az iskolai lámpákat energiatakarékosra kellene cserélni, a mellékhelyiségeket pedig mozgásérzékelős lámpával lehetne ellátni. A csapokat mozgásérzékelős csapokra érdemes cserélni, mert sokan elfelejtik és nem tudják elzárni, ezzel is növelik a vízszámlát. A folyosók belmagasságának csökkentésével a fűtött légtér kevesebb lesz. A radiátorokat termosztáttal kellene felszerelni, amely szabályozna a termekben a fűtést, mert az egyik teremben pólóban is melegünk van, míg a másik teremben nagy kabátban is fázunk. Az italautomatákat is ki kellene húzni a konnektorból, ha nem üzemelnek, mert csak elnyelik a pénzt, fogyasztják az áramot, és ezzel az egészséges életmódot is javítják. A bejárati ajtóhoz szélfogót vagy függönytérnást felszerelni, mert az ajtónyitogatással sok meleg levegő távozik. Iskolánk a környék egyik legmagasabb épülete, amelynek tetejére szélkerekeket lehetne felszerelni, amely a szélenergia hasznosításával elektromos áramot állítana elő. Hát szerintem az iskolából úgy lehetne energiát spórolni, hogy a villanyokat mindig lekapcsolni, ha süt a nap. Újságokat nézünk, vagy rádiótévét nézünk és hallgatunk, vagy többet foglalkozunk a környezetvédelem, illetve az energiáknak az óvásában. Pár hónap ezelőtt egy budapesti szállodában voltam, amely egy 5 csillagos szálloda, tehát egy kiemelt komfortfokozatú, és ami nekem szimpatikus volt, hogy a vízcsap mellett, illetve a villanykapcsoló mellett volt egy kis tábla, hogy felhívta a vendégeknek a figyelmét arra, hogy az energiát akkor használják, hogyha valóban szükséges. Most itt az iskolán keretében, itt Pásztai iskolában többet tudtok tenni, hogy amikor étkezésre kedvezmostok, illetve vízhasználat után szintén kedvezmostok, akkor a vízcsapot csak hatékonyítjátok, amiket szükséges, után pedig eltárjátok. Már köztudott, hogy az iskolán fűtése, az gázfűtéssel történik központi fűtésen keresztül szükséges minden a felőztetés, hogy friss, oldott oxigén kapjatok, és jobban tudjatok dolgozni az órákon. Viszont ez nem szükséges, akkor érdemes becsukni már az ablakot, és ugye a fűtés energia, illetve a meleg levegőt ne áramoljon ki. És ennek érdekében tudjátok tenni azt, és az iskolák ajtaját, két ajtaját, fősoroló két ajtót csukjátok be, és feleslegesen ne legyen nyitva. Hát, takarékoskodjunk együtt az iskoláért!